Így viszont megnyílik az út nagyon sok mindenki más előtt. Itt látható a pályabeosztás, a 6-oson úszik majd Gyurta Dani. Szinte megjósolhatatlan, hogy mi fog történni ebben a döntőben, hiszen van két ausztrálunk, akik egyik meglepetést a másikra halmozták ezen a VB-n. Brenton Rickard 100 mellett győzött világcsúccsal, Christian Sprenger pedig szinte a semmiből előjöve is 200 mellett úszott világcsúcsot. Van két olaszunk, Facci és Giorgetti. Van egy Erik Sento, aki élete formájában van, és a világcsúcs közelében úszott már többször is ezen a világbajnokságon, 100-on, 200-on. És persze van egy magyarunk, Gyurta Dani, a 6-os pályán láthatjuk majd, aki Európa csúcsot úszott a középdöntőben. A brazil Barbosa olimpiai 30. helyezett, de 4. az idei világranglistán. Ővé az 1-es, majd jön Diedrius Titenis, csak 27. volt a tavalyi EB-n, itt viszont 100-on döntő és a 6. helyen végzett. Majd a 100 győztese Brenton Rickard, aki 200-on BB és olimpiai ezüstérmes. Talán tőle lehet a legtöbbet várni. Christian Sprenger a semmiből jött tényleg, csak 26. volt az olimpián. 100-on, ami az erősebb távja, 15. itt ezen a VB-n, és mégis övé a 4-es. Sento az 5-ösön 200 vegyesen már szerzett egy bronzérmet, olimpiai 10. VB 5. Itt pedig Dani nagyon feszült, mindannyian feszültek vagyunk, de nagyon felkészült is. A szélén pedig a két olasz, Loris Stacchi világbajnoki 7., világbajnoki 3. olimpiai 7. és Edoardo Giorgetti, rövidpályás EB ezüstérmes. Nagyon nehéz megjósolni, mi fog történni. 8 ember, 8 teljesen különböző módon felépített 200 mell. 8 ember, de egy közös cél, a világbajnoki cím. A 4-esen tehát Christian Sprenger, az 5-ösön Erik Sento, és a 3-ason Brenton Rickard. Ők hárman a futam legnagyobb esélyesei. De figyeljünk oda Gyurta Danira, aki tehát új Európa csúcsra jutott be ide a döntőbe 200 mellen. A nagy finálé, alulról a 3. Gyurta. Take your mark. Egy picit feladatta Rojtnál. Neki a második század erősséggel. Úgy kezdett itt a középdöntőben az első százon, hogy csak a 15. legjobb volt összesítésben. Most csak az a lényeg az első százon, hogy utazzon együtt a többiekkel, amennyire tud, hogy ne kerüljön túl nagy hátrányba Sentóval, Sprengerrel, meg persze Riccarddal szemben, hiszen mindhárman elsőrangúak 100 méteren. 50-hez közelítve Sprenger, Titenis, Rickard, Gyurta 7-ként fordul 29-30, ez egy tizeddel jobb, mint volt délelőtt. De nem szabad elkapkodni az elejét persze, mert akkor nem lesz elég erős a vége. Sento nagyon nagy formában van, ő bírni fogja a végét is, alig ha nem. Gyurta Dani most már egy testhoz hátrányban, a 7.-8. helyen a futamban. Rickard érkezik talán elsőként majd a 100 méteres fordulóhoz. Sprenger a második középen, a két sárga sapka, aztán Erik Sento és Gyurta Dani bizony 8. 1 perc 2,14 másodperc, ez még mindig erősebb, mint volt tegnap. Most viszont meg kell nyitni azt a nagyon hosszú hajrát. Most meg kell indulni, rá kell úszni Erik Sentóra, Danikám, amennyire csak tudsz. Brenton Rickard az első helyen, Sprenger egy picit hátrébb, de neki nagyon erős volt az utolsó 50 métere tegnap. Dani sokkal több tempót tesz most ez alatt az 50 méter alatt, mint a többiek, de még mindig van egy testhossznyi hátránya majdnem Erik Sentóval, Riccarddal és a többiekkel szemben. Lássuk, hanyadikként érkezik a falhoz. Nagyon jól jön a 2-esen Titenis is. Gyurta 6-ként fordul 1.34-84-jel, és most mindent bele az utolsó 50 méteren. Most aztán mindent ki kell úszni magadból, Dani. Most aztán gyerünk beindítani a kezet, lábat. Talán Erik Sento most már megelőzi Brenton Riccardot. Dani pedig küzd azért, hogy ott lehessen a dobogón. Nagyon jön Giorgetti, a kis olasz lent a 8-ason. Sento vezet, a 2-esen Titenis visszaesőben, Gyurta pedig hajrázik. Gyurta hajrázik, ráúszik Sentóra, és ráúszik Sprengerre is, aki szintén hajrázik. Meg lehet a dobogó mindenképpen, Dani! Az első! Gyurta világbajnok! Hát ezt
hogy csinálta? Hát ezt hogy csinálta Gyurta Dani? 2:07:64-jel egyetlen századdal megelőzi Erik Sentót. Ez az, Dani, megcsináltad! Kimászik, ő van a világ tetején. Gyurta Dani óriási nagy Európa csúccsal világbajnoki címet szerez. Ünnepelhetünk. Hát micsoda hajrá volt ez, Danikám, micsoda hajrá, és micsoda utolsó 2 méter. Sehol nem volt még. A 4. helyen volt 199 méternél. És a végén a célba érkezés, az, ami annyiszor rosszul sikerült már neki a korábbi években. Most az tökéletes. Azt tessék megnézni. Hát 199,5 méternél még nem ő volt az első. De ő az első és világbajnok. Van egy világbajnokunk. Emberek, Gyurta Dani az olimpiai ezüst után visszatér a csúcsra, 1 századdal megelőzve Erik Sentót, és újabb 15-tel Titteniszt, valamint Sprengert, akik holtversenyben végeznek a 3. helyen. A lehető legjobbkor jöttek ki a magyar szurkolók. Gyárfás Tamás pedig a lehető legjobbkor adja át a díjat, és a lehető legjobb díjat adja neki. Világbajnoki aranyérmes most már Gyurta, az olimpiai ezüst meg a rövidpályás EB aranyak után a világon is ő a legjobb. Egy nagyon nagy versenyben, nagyon nagy versenyzéssel nyert, nagyon nagy ovációt és tapsot neki. Gyurta Dani a világ tetején, 200 mellen. Nagyon vártuk már ezt. 2009. július 31-én Rómában eljött a pillanat. Ez még mindig hihetetlen, ekkorát